Sziasztok! Köszöntelek a csatornán! Egy rendhagyó videóval készültünk ma nektek, mert ilyet még nem csináltunk soha, hogy az idei promó videókat fogom kommentálni, mégpedig a Kenpo önvédelmeket fogjuk sorba megnézni, amiket láthattatok a korábbi videókban, és szakmai szemmel megpróbálom nektek elmagyarázni, hogy mi történik, úgyhogy szerintem vágjunk is bele az első videóba. Akkor én most az első videót el is indítom a telefonomon, nézzük meg először akcióból, és utána lassítva, hogy mi történik. És itt már vége is, hát látjátok, hogy 4 támadó érkezik. Ez a 4 támadó megpróbálja elvenni a pénzemet, én el is veszek, és azért tartom így a fel a kezemet, ha bárhonnan jönne egy ütés, azonnal tudjak rá reagálni. Próbálom a figyelmüket elterelni azzal, hogy elővettem a pénztárcámat és levágom a földre, majd elkezdek rövid technikákat alkalmazni, főleg könyökütéseket, de természetesen vannak egyenes ütéseket. Minden támadó igazából egy technikát kap, és ott is hagyom a helyszínt. Ez pont arra elegendő, egy ilyen önvédelem a valóságban, egy ilyen szituáció, hogy egy pillanat alatt szabadulja a szorításból és el tudj menni. És akkor most nézzük meg ezt, hogy történik az utcán. Most nézzük meg a második önvédelmet. Mi történik itt? 3 támadó érkezik, telefonál a védekező. Itt gyakorlatilag kiverik a kezéből a telefon, és szépen, fokozatosan, sorba, szögmozgással zárja ki az embereket, és folyamatosan úgy mozog, hogy ne tudják őt megtámadni. Nézzük meg lassítva. Az első támadó kiveri a telefont a kezéből a Doki Senseinek, ahogy feláll, akar ütni egyet, így hogy rosszokban van a támadó, kapok egy gyomrost, onnan a harmadik támadót megdobja a Doki, innen egy rugás ellen védekezik, gyönyörű szépen körmozgással, szögmozgással, majd a még éppen mozgásban lévő utolsó emberkét is befejezi a földön. Nézzük meg ezt, hogy néz ki a valóságban. Nézzük meg a harmadik védekezést, ahol lányok védekeznek összmunkában fiúk ellen. Kezdjük is akcióból. Ugye Angélának megfogják a haját, ebből azonnal reagál és támad, visszatámad, Lili is besegít, akit hátulról medvölöléssel kapnak el. Természetesen itt kemény technikákkal védekezik Lili, miközben Angéla befejezi az első támadót félig meddig, majd közösen befejezik mind a 2 támadót, és nagyon fontos, hogy a fiúknál nagyon jó a lágypontok támadása. Ők itt most kifejezetten ezeket a pontokat támadták, és így gyönyörűen meg tudták védeni magukat. Ez tanítja a Kenpo. És most nézzük meg utcán, hogy mi történik. Nézzük meg az utolsó önvédelmünket. Itt azt láthatjátok, hogy egy edzésről hazaérkező tanítványom védekezik támadókkal szemben. Ugye látszik, hogy különböző technikákat alkalmaz, itt is megvan a szögmozgás, a dobás és a különböző több ember elleni védekezés. Nézzük meg szépen lassítva. Ugye az első támadó el akarja venni Betty táskáját, amit Betty gyönyörűen lereagál, elmozog oldalra, engem feltart egy oldalsorugással, majd ellöki az első támadót, a harmadik támadót pedig egy lágyékütéssel és egy dobással semlegesít. Innen én megpróbálom őt lerúgni, ami nem sikerül, mert szögmozgással elmegy oldalra, majd az utolsó mozdulatával a legelső támadót, aki addig a földön feküdt, befejez. Betty itt arra végig figyelt, hogy ne essen le a földre, és állásba tudjon maradni, úgyhogy most nézzük meg utcai körülmények között ez, hogy néz neki. Örülök, hogy
végignézted ezt a videót, és most, hogy a végére értünk, szeretnék még pár szót szólni arról, hogy mi a Kempónak az alapja, mi az, amit tanítunk itt edzésen. Ugyan itt önvédelmeket tanulunk, és megtanuljuk azt, hogy hogy védd meg magad az utcán, de a legfontosabb az igazából, hogy hogyan kerüld el ezeket a szituációkat. Ugyanis a Kempó azt tanítja, és ez benne a vizsgaanyagunknak is az elején, hogy inkább kerüld meg, mint hogy megtorpanj, torpanj meg, mint hogy megsebesíts, sebesíts meg, mint hogy megbéníts, béníts meg, mint hogy megöld, mert az élet értéke, ezt senki nem tudja még egyszer visszaadni. Úgyhogy én szerintem mindig maradjatok az elsőnél, kerüljétek el ezeket a szituációkat, egy igazi harcász, egy harcművész kerüli a konfliktust. Sőt, igazából gyógyítja, hogyha olyan szituációba keveredik, vagy megpróbálja megoldani. Tehát ez a legfontosabb, és a fizikai erőszak az mindig az utolsó legyen. Az utcán kerüljétek el, itt az edzésen pedig gyakoroljátok biztonságos körülmények között, mert ha egyszer szükség van rá, akkor jó, ha tudod, mit csináljál. Úgyhogy remélem tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a csatornára, jövőre találkozunk, mert ritkán készítek ide videót. Sziasztok!